Sziasztok! Panyi Zsuzsi vagyok, a Panyi Zsuzsi blog bloggere, és ebben a videóban megmutatom nektek, hogy hogyan tudtok saját készítésű albumot csinálni hétvégi nyaraláshoz. Ez néhány alapanyagra van szükségünk, egy 30x30-as scrapbook papírra, néhány fehér A4-es papírra, egy árra, amivel majd átszúrjuk a papírokat, egy zsinegre, amivel bekötjük, illetve ehhez egy zsákvarró tűre, vagy valamilyen kampós tűre, és végül ceruzára, vonalzóra, amivel a lukak helyét meg fogjuk jelölni. Első lépésben a papírokat fogjuk megfelelő méretűre vágni. Azt ajánlom nektek, hogy 1 centiméterrel nagyobbra vágjátok, mert ahogy összehajtjuk a papírokat, akkor különböző hosszúak lesznek, és így a végén tudjuk egyenesre vágni a füzetünk szélét. Az én papírvágógépemen bígelő üzem is van, és ezzel szoktam meghajlítani a papírt, hogy szép egyenes vonal mentén tudjam összehajtani. Következő lépés, hogy egymástól egyforma távolságra kijelölünk 5 pontot a papírunkon, és ezeknél a lukaknál az összes papírt, tehát a fehéreket és a borítót is együtt átszúrjuk. A füzetnek a kötését azt középen kezdjük, és kívülről. Használhatok hozzá zsákvarró tűt. Az én esetemben azonban egy ilyen kampós tűt találtam itthon, és ezzel fűztem át mindig a lukakon ezt a sárga zsinort. Az egésznek a technikája nem túl bonyolult, föl-le kell öltögetni, és középről haladunk egészen ki az egyik széléig, majd onnan megfordulva vissza a másik széléig varjuk ki a füzetet. Amikor ezzel meg vagyunk, akkor visszaérünk középre, és itt a fonalak végét összekötjük. Köthetjük csomóra, masnira, illetve hagyhatjuk a zsinór végeket hosszúra, és később a témához illően dekorálhatjuk azokat. El is készült a füzetünk, most már csak a csomó maradt hátra. Megkötöm, és ezzel készen is van. Jó? Ha esetleg a füzetünk lapjai nem lettek egyenesek, akkor itt a szélén végig tudjátok vágni egy snitzerrel vagy vágógéppel. A következő részben megmutatom, hogy az elkészült füzetet hogy tudjuk kidekorálni fa chipboarddal, mintás csipikkel, pufi matricával, és segítségül félszollat, ragasztót és vonalzót fogunk használni. Első lépésben a 3x4-es fa chipboardot fogom sárgára színezni, illetve annak csak egy részét. A vonalzó mentén meghúzom azt a vonalat, ahonnan szeretném, hogyha színes lenne, és onnantól kezdve egy jó minőségű félsztollal beszínezem az egészet. Ha ezzel elkészültünk, akkor a hátát beragasztózom jó alaposan, elsősorban körben, és keresztbe szoktam egy X-et tenni. A Pentart Express ragasztójával, és ezt rányomom, egy rövid ideig tartom csak ott, és gyorsan meg is szárad. A következő lépés, hogy a chipboardunkat betűkkel dekorálom. Ezek öntapadó betűmatricák. Én a hátukról a fóliát egy gombostűvel szoktam eltávolítani, ezzel viszonylag gyorsan lehet haladni, és az ember nem tépi fel a betűknek a szélét sem. Jó? A 3 E betű egymás fölé kerül, ez a dizájnban egy fontos szempont, és ezt alaposan kimérem, igaz szemmértékkel, hogy egymástól egyforma távolságra legyenek, és hogyha az E betűk fölkerültek az albumomra, utána ezekhez fogom hozzáilleszteni az összes többi dekorációs elemet. Mint például ezt a csillagot, ami pink színű, illetve egy szívet fogok rakni még az album szélére. Nem akarom túl bonyolítani a dolgot, egy egyszerű minimál albumot szeretnék létrehozni, és el is készültünk. A harmadik részben most megtanulhatjátok azt, hogy miket viszek magammal az útra,
hogy útközben csináljam a naplómat. A napló hátába rakok egy papírborítékot, aminek az lesz a szerepe, hogy az apróságokat, belépőjegyeket ide gyűjtsem. És utána egy necesszerbe készítettem össze azokat a fontos dolgokat, amik az úti tervezéshez szükségesek. Viszek magammal matricát, itt a kislánymintás matricák közül a Hedda és a Paper Doll típusú nagy kedvencem, de ezen kívül van még egy ilyen csajos kozmetikumos, illetve egy szíves matricám is. Nézzük csak, még maradt itt egy pöttyökből álló matrica. Papírdíszeket is csomagolok az útra. Itt elsősorban a Scrapfellow-nak a nyugi kitjéből válogattam, illetve néhány saját vágású betű, illetve címke az, ami belefért az én zacskómba. Kell még a csomagomba néhány vasi is, mivel az albumom alapvetően a sárga színnel fog kiegészülni, ezért ilyen kiegészítőket választottam hozzá. Viszek pecséteket is, egy betűpecsétet, a Nyugi Pecsétkit Klubot, az Én idős Planner pecsétet, illetve a Planner betűket, és végül pedig az utazós Planner pecsétet viszem magammal. A pecsétekhez természetesen pecsétpárna is kell, a sárga, mint mondtam, az egyértelmű, és ezt szürkével, pinkkel, illetve zölddel fogom kiegészíteni. Kell még nekünk egy ragasztó, illetve 2 tollat is viszek magammal, egy 03-as hegyű, amivel írni fogok, és egy ecsetfélc, amivel feliratokat, grafikákat tudok készíteni. Pakoltam még a csomagomba egy ollót is. Hát, ennyi a csomagom, és íme az album. Köszönöm, hogy meghallgattátok a videómat, iratkozzatok föl YouTube csatornámra. Sziasztok!